így fogok meghalni, a körötökben nem tűnik fel? De akkor valami ne beszélj a ravatalomon. Ez a Bivaj szuflé. A tragikomédiát a tavalyi évadban mutatta be a tatabányai Jászai Mari Színház Népház. A hétvégén véget ért Nyíregyházi Vidor Fesztiválra is ezzel az előadással ment a teátrum. Díjjal jutalmazták a produkciót. Horváth Lajos Ottó kapta meg a legjobb férfi epizód alakításért járó Brigella díjat a Nagymúltú Színházi Fesztiválon. Mi is a neved? Édes Ez már egy másik előadás, az Édes Anna. A napokban Budapesten egy másik rendezvényen, a Vidéki Színházak Fesztiválján ezzel a darabbal mutatkozik be a teátrum. A televízió is felveszi ezt, az MTVA közalapítvány, akinek a Tália Színházzal van egy hosszú távú szerződése, melynek célja, hogy minél több színházi előadást fölvegyenek, és hála Isten a Jászai Színház előadása is így láthatja majd a tévénézők is láthatják, nem is egy csatornán. Nagy érdeklődés övezte az Édes Annát a fővárosi közönség körében. Elég korán elfogytak a jegyek már a Tália Színházba az előadásunkra, az Édes Annára. Azon kívül a kultúra.hu szervez egy beszélgetést az előadás kapcsán, az előadásról, a színházról és valószínűleg a színház helyzetéről a Crespo Rodrigo igazgatóval, és ez az előadás előtt egy ilyen nyílt beszélgetés formájában fogják megrendezni a Tália Színházban. Ebben az évadban is tartogat meglepetéseket a tatabányai Jászai Mari Színház Népház. Többek között egy musicalt, a Lemanja lovagját, illetve Tennessee Williams színművét, a Vágy villamosát is bemutatja a társulat.